Peraltro, bisognava sentire un po' che... Cosa sta a dire, ma c'è un'altra? E un po' che l'anni, che ciò che tu hai fatto la sì, bene, inizia presto. O bibera, e niente bisogna lui. Beszélnek én ezen megint fagyott szeműre szívéne. Aki eddig sem tudá azt, hogy mit tegyen forróan érzeni. Sőt. Igen, nagyon tudom, kegyes herceg. Ha csak reáltalálok is gondolom, hogy minden állhat a szemem. Olyan nagyon tudom, heves szerelmük áldott javát, savát megérzem. Hallgass! De mégis. Hallgass csak. Melinda. Atca halhatatlan életed. Vagy csak szünetlen álmodi ég. Hagyja csak. Ő. Melinda szállnakoz rajta, midő komor tekinteten tartom szegezve rajta, azt sóhajtván, miért nem maradtam a hazám? Megint itt az ördögásra az kötszeret. De sírt midő van itt vele! Sírt mi vele! Nevetni vagy pedig könnyezni, az mindegy az asszonynak. Úgy, de a szemed közé se néz. Midő, nekem Luci nem néz szemem közé, előre már tudom, Luci megint család. Jó, egyszerűen vigyázz. Talán világnál utálat a szerelem. És ha nem, mint bárkit veséltől meg lesz a kosár. Akkor Melindáról nem mondok, és színlet feláldozásom annyival jobban köt a színéhez. Ó, bizony egy asszonyának majd idegje a szép hívségről, és Melinda is csak asszony. De bánk, az áldozat kipótolom. Eljöttet a nagyúri hivatal. Elfogja úgy én majd valaki. Na, ó, jó, csalakozom. Szerelmes bánkbánt személynek így titok nehéz. És még ma kell, hogy ő ennyi legyen. Kárával a szegény édesnek. Ember. Most oktatásra nincs szükségem. Távozz előbb. Én valaki irányít. Otto! Na jöjj! Már hogy leereszkedek, honnan jövök hozzád. De mondhatom neked, hogy ez a udvaromban az így esztelenkedések közt utolsó fog lenni. Mert azért, hogy a király után való bánataimat kiverje a fejemből, ahogy téged hercegen örvendezőbbé tégyelek, soha jobbágyai kedvét nem áldozom fel. Te holnap utazol, csak célomat érjen, ha a pokolba is megyek. Eljelj! Kegyelmes úr, vigyázz! Vigyázz! Mert egy így keszek sovány fiút az izmos bánkbán, bajusza egy végére tőz. Azóta meghalt. Megbízom.
De csak békére. Átkozott Jámbor, te. Ki békében? Én talán. A békes egy bolond. És az is bolond, ki békétele. De én békételen mégsem leszek, míg nem bolondulok meg. Célra. Bárány békesség. Mitől? Maga említogálta itt a békességes tűr is kiáltva ördög és pokol. Emberej, eredj haza. Alud magad ki. Menj, menj. Én? No legalább beszélj hát egy kicsit alantabb hangon. Az emberek néznek. Ki? Hol? Na jó, nem is beszélek, még csak egy szócskát sem. Mindenki kimondanod szó hazud, és az emberek meg nyargalom tudja csak a hazugság ördögének lakása. Így, így, hallgatok! S kiálts, jó éjszakát! Jó éjszakát? Igen. Majd amikor egy nemzetség kipusztul, vagy csontjaimmal a merádi gyermeket fognak tekézni, akkor. Most fogok hallgatni. Még ma néma. Sem a Merálni, sem pedig magyar. Ki mondta azt? Én is Merálni? Hát mikor nevezte testvérnek a tűz a vizet? Csupán csak bennetek van még egyetlen egy bizodalma. A ti húgotok. Merindol? Felesége a nagyúk. Ő vele kedvére játszott, mi pedig húgotokkal. Szegény teremtés volt. A célodat csak asszony által gondolod kivinni. Hát a nemzeted? Menj gyere fel. Ó, a nemzet. Aránfő, szinta nyíz. Kényes becsülete, mint a köntös, sérs meg csak összvetörni néz. De adj neki hirtelen vagy egy jó szót, s világot teremtve összvetöntja ellenségére. Nézzék meg, itt is, ott is úgy kívánik a többi lévnyalok közül, miképp egy medve több vakondokok közül. Nem méreg az, mely őket oly komorrá teszi, bánat az, hogy bort adnak neki. De ha még filérbe sem kerülnek, jó szót, figyelmet nem találnak itt. Úgy-úgy, vitéz úr, a magyarból olyan, mint a magyar barátság. Nem tud óvni, annál erősebb. Hogyha nem dobos. Csak a dologra mosta. Sokára. Kit válsz? A nagyot. Bang, bang! Utána küldtem egy jó futó legényt nyitottam. Lássa azt, hogy itt mi kesik. Betúr! Csit! Nektek erről egy kukot se kell látudni. Nagy. Nagy, ami felforog játékot. A haza is Melinda. Mit? Melinda mondott. Ami nagy királyné. Éljen sokáig a magyar szabadság. Éljen soká! Utolsó tánc. Jaj, kényes nagyuk! Sokat fogsz te végig találni, ami akkor nem volt, midőn elmentél. Ó, de hálálok itt vagy ismét. Orvosolhat itt. Hazánk külön-külön vidékeny jajt és bánatot találtam. És itt ellenkezőt találok, és nem tudom, melyik tehet rémi többé. Petúr, miért hivatatát tenni vissza, még pedig titokban? Titokban, bám, titokban. Azonban szólni itt nem lehet. Hiszen magad tudod, sőt, látod, hogy egy jól megterítetett asztal legyekben nem szűkölködik. Ezek tonognak, és lehet talán, hogy a titkom is tudom vele. Titok! Úgy van, kegyes nagyon, úgy van, titok, és még pedig sepérben. Lát. De is bele vagy keverve. És ha veszteségben jön a dolog, tiéd lesz a meg. Bár, hamar veszem. Nem, úr nagyon. Jöjj még ezért, mintha elosztanak házához. A jelszónk része, Melinda. Melinda!
szól. Lenyűgöző szép mocsoktalan neve, ma szenvedélyül szolgál egy sötétben uralkodó csoport között. Titoknak lett zárva a Melinda szabad neve. Mi? Boldog Isten! Mégis ő bizaz! Vágbán! Nagy úr! Elárultattam? Én Tiborc vagyok, kegyes nagy úr, Nolán. Tiborc? Igen. Mert szólni kellene itt nagy dolgokat. Melindáról? Nem arról. Nem. Lopni jöttem ide, mivel szegény anya gyermekek vele. Jól van, úgy. Én szerelmes Istenem, hiszen nem is figyelmez rám. Bán! Bán! Nagy úr! Melinda. És mindig Melinda. Szentmény. Ég és föld mindenem javát szorosan egybefoglaló erős lánc. Úgy elomla a törhetetlen életet, hogy abból a gazoknak is jut. Menj be, lakó szentséges atyám, ide minden tudásod égi cseppeit nekem! Nekem, hogy a nagy fátyolon átlássak, s eszemmel a halandók szívébe nézhessek, mint a tükörbe. Nagy úr! Ugyan továbbra látom ők, mint a szerelmes. És azért futom én az országot, hogy addig itthon folytsák meg üdvösségemet. Talán ez a királyos asszony azért tetész munkákat a munkákra, hogy szemem elkárulásakor szívemben a bent lakó becsületet megölje. Jaj! És most már ezen setétben bújtosók volnának, akik engem egy borondálomba szánva háborítani igyekszenek, és a végveszélyben forgó becsületet felett rikoljanak. Nem lopattatik bánk. Azonban ezek talán csak úgy fogad szolgáim voltak egy veszett, irigy embernek, aki nyugodalmamat sajnálva itt szorongatást okozni és döbbenni színemet kívánta. Megdöbbenni. Ezt egykor előttem úgy festék le, jól tudom, mint egyikét a lélekbetegségének. Azt sem lehet, hiszen születlené. Bánk. Bánk. De nem merem kimondani talán ki, csak ki, hogy kacagja a víznak kis árva gyengeségedet. Ó, szerintem. A szerelme féltő bánibán. Világot itt. A sötétben uralkodókhoz elmegyek. No, itt hágy! Ah! Mintha jönnék! Jönnek! Csak el! Frisse, beszélj! Találhattad magát? Találtam. A galamb helyett oroszlán. Tovább maragsz? Mit szól? Hogy eljön? Eljön! No, csendesen. Licsél csak a múltában napot. Hisz? Maga mondtál, Melinda, hogy eljön? Maga.
Te indulat egyre van teremtél! Esmérlekei már én téged? Lényeg a barátom. Én nem. Nem? És miért? Hogy másnél. De? Az a bolondság, amidőn az állapotját elfelejti az ember, nevetségesen, mint a természetét ereje fejét veszi. No, hagyd el a tanácsot most. Miért? Te esmered el Tárt? Tárt, igen. Szólj! Minden, ami a fehér személyek szívbüszkeségének ízelkedik, az egyúttal már tetszenesnek. Ők a legnagyobb kirugdalózót is még dicsőségesnek esmerik, ha benne egy kis rendkívül valóban. Egy herceg, királynéne, kereszt, aranylánc, mindenért fogok az asszonyokra nézni. És a terék bánbálmelinkára nézve? Férfit szeret? Elvesztem. Na, de ott. Miért könnyezed hát, hogy velem beszél? Uram, hidd el, hogy asszonyik ilyesetben ragaszabbak, mint az ördög, amidőn az elragadni egy bűnös törekszik. Ó, hát ennyi Melinda! Nem hiszem. Nem? Miért akarsz elvenni egy szerencsét, melyet nem adhatsz vissza? De kivel áll? Mi lesz te hát ebből? Hisz egyszer egymáskor pedig másról szólsz. Mert sem a kútban, sem a szerencsédnek soha fog lenni nem kívánok. Ostoba! A rendkedő kicsinke lelkek oly sokan vannak a világon, mint a szúnyogok. De vajon hol van az az ember, aki abban elhintetné magát, hogy ő közébe tartozik? Sokszor derék, ha egy így ostobát jól megzavarhat az ember. Ám de úgy, hogy ő aztán megint más lényen kénytelen zavar. Rajta csak egy egyenes út ugor, de a bíjbe rakott hátra. És ilyen szegény egy ember, és pedig uralkodó van. Mégis kezdődik a négy eszébe, akit egy nagy ország fél. Tartományok hát csak makinák, melyeket kisgyermek is megindít, ha félelem és reménység mindenik kereketei maradni kézzel. Itthon vagyunk tehát. Merint, ahogy el. Jó. Jó. De csak vigyázz. Meg lehet bárhoz szerültük. Ott van a haza, ahol a haza. És miért ne húzom azt? Hisz aminek meg kell történni, az van nélkül is megtörténni. Á! Más oldalra a Balástól nincs rá. Ő mondta az! Ugye? Kis asszony, én száraz reménnyel nem tudok tovább éltetni. Mit? Leselkedő! Ezért csaltad tehát ki titkomat. Hisz Isten, én nem vagyok. A más szeret van. Való tehát? Melinda! És te is tudod? Ha mások észrevehetik, én legyek csak vak. Biberák! Ó, szólj! Tudná magát Melinda elfelejteni? Talán. Hisz asszony. Asszony. Te! Érzéketlen ember. És te is tudod közelről ennemet esmerni. Megtanultam. Emberi elmém 1000 nyilvok lövésével. Melinda szerint? Asszony. És azok? Az ördögökkel is elenyeregnének, ha nincsenek körülöttük férfiak. Jönnek? Jaj, a szemeknek, melyek ezt látják. Jaj, a szívnek, mely érezi. Biberá! Nehogy nyelv! Érted azt is, mert ez. De térj ki most előtt! Egyetlen egy tanácsadásom ez. Kövess Melindát szép kisasszonyom, és ne ess utána utónak majd. Sok férfi, tudom magamról az olyat, ki könnyű győzedelmet ígér, azért se szépen. De légyen a megfordítás nehéz. Már ő csak busz a büszkeségből is belé szeretsz. Szentelen!
Szerinted? Tehát ez ilyen csinos főért, hogy a venő hibáz belőle. Lenne van szép két szem, mely hódítom beszél, szép hajakak, édesen beszélnek, és egy elcsábíthatom beszélő szajkói nyelv. És minden, amit csak beszélnek, azt beszéli, hogy az íz hibázik, fejecske, kom. Távolsz. Melinda! Távolsz, mondom. Egy fog csak, Melinda! Édes Istenem, mi lesz belőle? Én belőle! Kocsátból, mondok ember. Ó, szerelmes én is nem, de nem csalakozik. Ó, én is! Én is megcsalakozik! Kiben? Melindában! Mikor bejöttem az országba, mindjárt szemedet ütnél. Egy szív után lesekedék, hogy ezt szívet felosszam. A sok udvari szívet között. Bocsáss meg! A tiéd volt legegyütyűbb ártatlanok belőle. Ezért kellett át nekem ide jönni. És ezért nem ille bánybánit mesének a magának. Mert udvarunknak nagy szüksége volt tapasztalatlan ennyi szívekre. Ez fáj. Kimondhatatlanul. Mint a Fülöp király ölettetése végén gyanúban jön és szenvedésedet elbeszélten, oly szerelmes érzés csillámla a kedves könnyeiben! Vagy tehát az ott könnyeknek. Engedj meg! Vadfalék! Mivel szerettem! Ott a többé nem az ki volt! Otto! Oda maradt Melániában! Más termék már általad, Melinda! Akkor a levég teremtve, amit ön először megálltad! Mint... Gyertya által a világhez úgy varik melletted, úgy követtelek, s levésednek legelső pillanatával eltűnt lételem! Vétekel ez. Ó, hogy én csak sírhatok. Melinda, kérj meg könnyű záporát. És mégis, esküszöm, drágán teszek előttem, és vigasztalom, hogy megállapoztat a jövendőnek. Helyesen oldák ravasz kölyök. Végletetlen, szent könyörületesség. Ráhoztanak! Csak egy szót, Melinda! Bocsáss! Melinda! Na, miért kell nekem olyan nagyon szeretni? Mint soha még nem szeretetek egy szívét?
hogy az álmod utánám, mivel szemet szemettől elvenni, és a szemet, mert elragadná tőlem leheletet, és a napvilágot, mert képedet csokolná tőlem el. Ezelőtt szerelmem egy egészen új világot álmod őrültségébe, mely a csak ottó alakosa is. Melinda. Minden gondolatjaim enyészt. És csak a Melinda édes nevében vagy velőm betöltek. És őt érdepel. Bánt, emlékezett szemben. Bántanak a lányát! Időn kezem megkérte, nem vagy ott ott érde. Szép sem volt, igen. De egy Cézár állott előttem. Szabad tekintet, szabad szív, szabad szó. Kézbe kéz és szembe szem. Mi nem kicsit a szerelmes. Akit letérdel, az vagy imádkozik, vagy álmodik. Ő mondta ezt álmodikra. És bizony bármi nem hazud. És ezért megvett Melinda. A kis majom maradt. Negyed napig előbben nem bocsájtottuk. Magam fogok maradni. Kedves királynő! Félre azzal!
mivel beteg testvére megvidámítása volt késztető. Nem tudottam soha tőled szerelmet. Vidámság, öröm, minden csak a szolgálatodra volt. És most hajtalan véled tilalmas úton Melinda bírására csergedez. Itt állj, hogy gyűlöltetett, és az a szép győzedelmes, mit meg kellett volna győzni, amott megy. Utában ezt engem is kerül. Te hallgass meg! Merányi herceg! Egy férfiú nem tud kifogni egy asszony személyen, s egy Gertrudis, egy asszony! Tud országot felett megállni! No jó, tehát lemondok róla. Lemondasz? S te tudhat választani? Hogy lelkem lemondom, hát nem is szeretted. Szeretem, és viszont! De most eszem szólt fel. Hazudsz! Az a tűz, melyet a természet aggódott az asszonyok szemébe, oly sebesen elragad, hogy az csak egy nyájasszonyos dühös lángokra gerjeszti, és az erőtlen ész elhallgat. Ilyenkor már az észben bízni csak annyi, mint egy nagy tüzet csupán puszú imádságát aloltani. Te könnyeid tekintvén! Thank you.
Eredj utána. Mutass előtte kiderült tekintetet. Kérj engedelmet. Mondd, hogy sokat hallottál a magyar feleségek álhatatosságáról. Ez csak próba volt. Örömében még maga fog a királyné elvezetni hozzá. És a részvevésig úgyis meghult Melindatán öleléssel is köszön el nem rabolt bizodalmáért. Kikérsz elutazásod végpillantatán egy János áldást üríteni. Ott én leszek majd a pohárnak. Na, vagy légy magad. Ne. Itt egy kis hevítő. Emez pedig nénédnek altató. Ha ezt az állam elszólítja onnan, vissza is mehetsz Melindához megint. Írtóztató. De köszönöm. Úgy van. Ő ennyi bizonyal. A bőkezűbb lettél, s fizettél volna, jobb tanácsot is adhatnék. Most jobb lesz tartani jó herceg a magyarsággal. Csak menj. Szemek, vak, hogy egy fülek dúgulva nem valám. Királyné is. Menik. Megint lehelhetek. Megint. És érzem azt, hogy élek. A homály eloszla, megvirradt, felébredik. Irtóztató kilátás a jövő nappalra. Vont ki lelkem most magad azon sötét ködből, mely elragadta előled a világot, s emberi vakbizodalomba szőtt. És ilyen asszony őröz meg, ó magyar hazám! Egy fertelmes asszony kit, hogy ördögi érzéseiben ne letesse meg a jobb ember, érthetetlenül beszélni, kétféleképpen gondolatjait. De hát Melinda, ó hát a haza, vittem Melindám, ott a hazám. A pártütés kiáltoz, a szerelmet tartóztat. Én rám bíz a szunnyadó gondatlan. Én rendtevéle a szegény paraszt elfáradt csontjait. Nem védik ők az embülést, mivel bánk a király személye. Esküszöm meg is fogok felelni ennek. S ha bár tulajdon síromon is fogom énkességetek virágzatni. Szedd rendben élek magadat. És szakaszd szét mindazon tündéri láncokat, melyekkel a királyi székhez és a hitvesekhez, gyermekeidhez oly igen keményen meg van átkötözve. Úgy állj meg itt, pusztán, mint akkor, amidőn az alkotó szavára a reszketve engedő káosz magából kibocsátta. Két fájtól szakasztok el, hazámról és becsületemről. A bocsánatot örgés közt is mosolygom, ha ölettetésem ezekért része. Nélkülcsapás ugyan nem lépheti rólam halandóságunk köntösét, de jó hírenet ki nem törölhet.